Sziasztok, skacok! Ebben a mai videóban biciklis videót fogunk fölvenni, és ebben a mai videóban itt van velem Bence. Sziasztok! Na, ja, biciklizni fogunk, majd mutatjuk. És igen, most már bevalljuk, hogy Bugyin lakunk, nem tudom, aki el akar jönni hozzá, nyugodtan jöjjön, amúgy szép a falu. És mielőtt írnátok a kommentbe, miközben nem is szoktatok kommentet írni. Igen, hogy írjátok le, hogy honnan valósiak vagytok, igen. És ne viccelődjetek azzal, hogy jó, Bugyi értjük, de amúgy a Budimir. Igen, Budimirről van. És, ja, igen. Na, És mindjárt jövünk, skacok. Budimirnek a rövidítése Budi. Na, akkor meg van egy másik teória, hogy volt egy gazda, volt egy bocia, és akkor a boci beragadt valamibe, és akkor a csávó azt mondta, hogy bú, és nem. A csávó mondta, hogy gyi, és a tehén mondta, hogy bú. És így jött ki, hogy bugyi, de van még nagyon sok legenda. Na mindegy. Ja. Na skacok, mindjárt jövünk. Na de skacok, elindulunk, és ugye én mutatni fogom az utat. És igen, amúgy majd kicsit beszélni is fogok, meg majd megállunk egy térképnél, ahol megmutatjuk Bugyi falut. Ez egy falu, nem város. 5000-en lakunk. Úgy többit nézzétek meg Wikipédián. Na, amúgy van sok minden. Na, így nagyon nehéz lesz biciklizni, szóval nagyon... Hallod, jó lenne beszerezni egy GoPro-t. Ez az. Hallod, én Tamuról fogok, vagy Sénről. Ha-ha! És kacok találtuk, vagy Bence talált Tamun egy G2-t, rollert? G2 kukiringot, és csak 10 000 volt. Hát, én megveszem, esküszöm. Itt kis felmús. Várjál. Jönnek. Most kacok ott a tábla. Mi? Bro! Na de skacok, megyünk. Na, a lényeg, két nagyon jó, vagy hát gyár, vagy nem tudom mi az. Nagyon jó munka. Helyszínek. Igen. Az egyik a Zobó, ahol mindjárt megállunk. Beszélni nem, vagy hát tudok beszélni, csak értitek, nem? Már voltam ott, csak már elfelejtettem, vagy már egy-két éve volt. Oviban ide jöttünk el egyszer. És hát Andrással ugyanabban az óvodába jártunk, csak... Na, ez az. Ja. Álljunk meg. Nyugi, mindjárt itt vagyunk. Na, skacok, amiről beszéltem Bencének egyszer, de nem hallattatok. Itt van az Airsoft Hungary Base, és itt van ez a kis lyuk, ami nem tudom, hogy mire, hova vezet, de én... Ott az Airsoft Hungary Base, ott van. Én arról miért nem tudtam eddig? Nem tudtál? Nem. Na most egy kicsit, egy nagyon kicsit bemegyünk. Én is. Soha nem voltam itt. Figyelj te! Ott egy kapu, szóval nem tudunk arra menni. Jó van, akkor skacok, akkor én is jól láttam, hogy ott egy kapu volt. És ennek a videónak a címe az lesz, hogy Bugyi videó part 1. Mert még nagyon sok helyszín van, amit ti még nem láttatok, és még meg kell mutatnunk. Van egy kilátónk, meg egy csatornánk is. Amúgy van az űrből kilátó, amúgy oda majd megpróbálunk elmenni. Ja. Ráveszünk szüleinket, biciklivel elmegyünk oda. És kacok, 8-ba, ha még folytatni fogjuk a videózást, akkor az lesz, hogy elmegyünk a borzasi kápolnához. Látod, hogy van a kezed? Igen. Na, szóval és kacok, amúgy nem nagyon vannak itt, csak futnak, meg pár ember biciklizik, mert úgy jönnek el a munkából.
Na de skacok, még megvárjuk Bencét, addig mindjárt jövünk. Skacok, közben történt valami, leesett a telefon. Ja, leesett a telefon. Na, itt van a bicikli. Azért láttatok sötétséget. Mit csinálsz? Oha, Ott följött. aha. Az most. Nem mindegy. Na, majd lesz elél az a fólia. Ja. Nekem is. És akkor neked hogy történt? Van betől, hát öcsémmel még a játszótéren, és ezt most nem akarom elmondani, szóval nem mit mond. Nem volt a tavaszi napon, nem voltál játszani, és akkor megfogta a telefonon, és hozzávágott egy követ. És betört. De amúgy nem lett nagy probléma. Megnézhetitek ezt a települést. És izgalmas dolgok is történnek. És Tamás is Zsolt ZRT és kocsit látható. Most csak ott van valami kocsma-szerű, nem tudom mi az. Kocsma volt. Hol csak bezárt, és amúgy eladós kacok, hogyha valaki meg akarja venni, nyugodtan, itt van Bugyi, Obó előtt kobó. Szóval amúgy szerintem, hogyha lenne, na kacok, ide értünk a táblához, amit most beszélni fogunk, és minden szigma. Na kacok, igen? Nem az. Ha? Vedd el. Ja. Le tudjak szállni. Úgy tudjak leszállni, hogy ne ütsem le. Aha. Thank you. Na kacok, itt van a bugyisi tábla, és mi már elmentünk erre, szóval nem látszódik. Ja. Nálunk 2 templom van, az első, amiben én szoktam minisztrálni, az a római katolikus templom. Itt szoktak. Nálom amúgy nagyon jó misék vannak, szóval... Ja. Itt van a másik, a református templom. Én nem preferálom. Hogy mit nem csinálsz? Hogy nem érdekel, no mindegy. És itt van a polgármesteri hivatal, ahol Nagy András Gábor. Azt mondom, hogy Nagy András. Megmutassam, hol laksz? Nem. Bence itt lakik? Nem Jaj, amúgy. én itt lakom. Igen. Na, itt van a mi iskolánk, ahova mi szoktunk járni. Majd erről is fogunk majd videót. És itt van a másik suli, a Bereznai János Református általános iskola. Ebben a szépségbe járunk. Igen. Na mindegy. És itt Nagyon van, jó tanáraink vannak, de tényleg. itt van a főtér, ahol a katolikus templom van. Nagyon szép. Amúgy szerintem főleg akkor szép, amikor tél van. Ja, az. Az. Főleg, hogy esik a hó. Na és kacok, hogyha majd még akkor is videózni fogom, akkor majd azt, ha meg lesz az 50 feliratkozó, akkor azt biztos, hogy live-oljuk. És lesz télen egy videó, amiben este, meg ilyen délután, meg este, vagy reggel, nem tudom mikor fogunk videózni, de kb. Minden utcát be fogunk járni. Na mindegy, de nem biztos. És kacok, itt van az, amiről beszéltünk, hogyha 8-ban még fogunk videózni, akkor a Borzasi kápolnához fogunk menni. Azt, onnan is kell. Igen, itt van a Sári út, Teleki út, és a Sári úton kell elmenni. Na mindegy. És, Nyári őrbét. na, és akkor igen, a játszótér a sportpálya mellett, na itt szoktunk játszani, és a sportpályán Ja, ott ehelyett kacok, ehelyett Igen. van a hánytató, ami Mi úgy neveztük mi el. úgy, igen, ez a pördülős, amit meg kell pördíteni. Amit forgatni kell, és pörög, és hány ingered lesz? Az fix. Na itt van a nyár Ürbőpusztán, erről nem tudok sokat, Krumpli Fesztiválon. Mi Krumpli Fesztiválra megyünk, mert ugye voltunk Erdélybe, akkor volt egy idegen, és hát idegen vezetőnk, akit úgy hívtak, hogy Gyuri, és nagyon kedves volt, és ugye beszéltünk, és hát egész voltunk, na, minden nap, csak hétfőn, nem, csak vasárnap nem voltunk vele. Szóval, ja. Na itt van a Bugyik nagy községház, amúgy ehhez közel lakok.
De ugye nem mondom meg, hogy hol, mert azért nem akarom, hogy betörjetek hozzá. Igen, itt a tájház. Igen? Nem tudom, amúgy két Nézzétek, itt van a Széchenyi tér, ahol itt találkoztunk, és itt vettük fel a videót. Itt, Ja. itt vettük fel kb. Na mindegy. Itt van napközis otthonos óvoda, ahol én jártam óvodába. Én erről ennyit tudom, nagyon jó volt. És itt van a községháza és az RK. Nem tudom. Római katolikus templom. Igen, régen. régen. Amúgy szerintem szép volt régen is a Ja. falu. Én is így mutatnám a képeket. Itt a római katolikus templom, a polgármesteri hivatal, a Kazinczy Ferenc általános iskola és AMK. AMK. Hol van amúgy a piros van? Mert ugye itt van, hogy itt ön áll. Itt áll ön. Hol van a piros van? Várjál, amúgy ez nem lehet, hogy ez az obó. Amúgy szerintem nem. Most köszönjük, mi ott vagyunk szerintem, hogyha az az obó, akkor biztos. Ja. Na, mert még mit? Igen, Beleznai kastély. Beleznai János Meg kéne református találni is általános. katszok, hol van a piros pont. Hát arra lesz, tesó. A piros pont. Igen, hát megfogtuk Itt áll itt ön. jöttünk el. Itt áll ön. Sehol nincsen Na piros. mindegy, leszarom. Tesó, ahhoz ezeket a képeket így le kéne szedni. Ja. Hogy lássan, hogy Na. lássuk a piros pont. De és köszönjük, itt megálltunk. Szerint, amúgy ekkora a bugyi. Szóljál. Na és akkor megyünk tovább. Addig mindjárt jövünk. Csak felszállunk a biciklére. Na és köszönjük, nekünk erre kell menni, és ott, ahogy láthatjátok, az út fog meg egy kicsit. Nagy bicikli felszállás. És ahogy láthatjátok, azon az úton kell tovább mennünk. Na, mindjárt jövünk. Most köszönjük, elindultunk. Nagyon nehezen. Ó, azt jó kinyögted. Na én azt szeretem, azt a részét. Igen, amúgy sima. Sima, hogy ott bemegyünk. Na itt van Obó. Amúgy én... Hogyha már nem jó senki, akkor ellentétes sávba megyek. Elindultunk. Hát, aki nem tudja, az. Igen. Nem csak tehenek, az is szokta más. De a legtöbb a tehén, igen. Szarvasmarha, igen. Kabálni. És itt van ugye. Aha. Igen. Obó Betterman. Igen, és ott a... És kacok, nem tudom, hogyha hallani fog a videóban, de hallani fogunk majd fölöttünk valami ilyen csípős hangot. Ezt majd írjátok le kommentbe, hogy találjátok ki, hogy mi. Ilyen az a csípős hang, de amikor ezt egy csípős papikát, aztán... Nem, hanem mint hogyha valami megcsípne, csak így hallani lehet. Srácok, itt megyünk. Mert ugye nem mondtam a srácoknak. Na most már videózok. És kacok, majd találjátok ki. Ennyi segítséget adok, találjátok ki. Ott a méhecske darázs, tonkószerű, millióságos. Komolyul beszélsz, hogy tudsz? Neked azért könnyebb dolgod volt, mert te nem laksz olyan messze. Csak egy kicsit. Én majd lakok innen egy kilométerre. Kap. Amúgy nem tudom, hogy bírnak itt élni kapuk nélkül. Lehet, hogy itt voltak a bizonyos emberek és ellopták a vaset. Bro! Te az vagy? És köszönjük, itt szerintetek bemenjünk? Szerinted bemenjünk, Bence? Gyere már!
apámmal is benn voltam. Ott lehet a teheneket megnézni. Nem tudom, hogyha... Mi? Mondom. És kacok, itt van az egyik, szóval most erre megyünk. De erre kamionok járnak, de Az a jó. Csak egy kicsit megyünk be, hát ha látunk valami állatot. Ó, Ugli, gyere már le a háról! Aha. De skacok, amúgy Fortnite-ozunk nagyba, és ugye rankedezünk, mert miért is ne? Csak annyit csinálunk, csak annyit látunk, hogy már csak nekem 6% kell, hogy elérjem. Szóval skacok, nem írjátok le, hanem megmondom, ez az áram, amit hallottok, ha halljátok. szerintem nem, mert amúgy halk. Olyan érzés, mint hogyha szállna el egy darázs. Amúgy. Na, amúgy ez nagyon ilyen, lehet, hogy darázsakat raktak bele, lehet. Kiráz a hideg. Engem nem rász ki, de Engem se, csak amúgy... várjál, de mikor nekem nagyon fantáziám, és én simán el tudom képzelni azt, tudod, hogy elszakad és ránk esik. Aha. Arra amúgy én is. És én amúgy ezért szoktam félni legtöbb dologtól, mert ugye én elképzelem. Én is amúgy ezt szoktam, és Szóval érted? ezért vagyok félős. Bármi történhet amúgy. Elképzeled, és megtörténik. Na mindegy, na akkor csak erre nem megyünk, nem tudom miért, amúgy. Na akkor menjünk innen, nagyon rossz a hang. Azt, de megijedtem a madaraktól. Azt hittem már. Nem tudom. Mi ez? De oké. Igen, nem tudom, jól mondta. Kamionok szoktak itt járni. És tehát ott jön egy hullandós kamion. Nem tudom, ki az az ember? Aha, ott jön valaki. Köszönöm, mindjárt jövök. Hogy? Ezt a távot. Itt van a hulland. Ki a fasz? Bocsánat. Lejöttünk idáig. Aztán negyedikben voltunk? Kap. Nem. Hát még Judit voltunk. És kacok. Ez a Balázsnak a tesója. Igen. Ez az. És kacok, volt osztálytársunk testvére, ami nagyon megváltozott. Szemüveges lett, kopaszosabb, Ja. izmosabb. És kacok, ugye itt található a hulland, ami nagyon nagy. Amúgy, hogyha ismerjük a terepet. Tudjuk milyen belülről, Meg amúgy a nagybácsim is itt dolgozik. ez csak nagyon rossz érzés volt. És amúgy láttam. Majdnem behánytam. Ne. Ott vannak a madarak. Madár! És mindjárt elérünk a végéhez. És láthatunk vizet. Ami... Ne? Fun fact? Persze. Tehát ráközelített.
Amúgy nagyon sokan vannak. És elég nagy a terület. És amúgy ahova megyünk, odáig ér köböl. Várjál. Mert ez nem Hulland, hanem Hunland. Szóval magyar. Magyar izé. Magyar föld. Igen. Na, skaca. Hunland. Hunland. Jó, hogy nem Hunizland. Izlandnak. Annyi. Amúgy hogy imugizni kell? Hunland Fan Kft. Ez komoly, ha nekem muszáj. Szerintem barna maciskő. Barna Maci. Persze. De hogy tudják a Igen, szóval be kéne menni, és Akarjuk utána. Persze, fiam, elmegyek én mindenhova. hát jó, Engedni kell a barna maciskőt. akkor forduljunk vissza. Nem, de hogy? De amúgy kell. Fingok. Nem, most kéne, nem most honnan jönnek. Átadtam a rágót. Na. Ha már nem. Adjak hozzá. Minek? Szerinted az autópályán, akik megállnak kutyálni, Hát de azok úgy csinálják, hogy kinyitják az ajtókat, és amúgy nem látnak oldalról más ajtót. hát de azok megfogják, azok kimennek. Ide kimennek a fához, azt úgy állnak. Na most nem fél. Srácok, mintha nem figyelünk oda, azért próbálom. Szóval nem kell. Várnunk kell. Bro! Így áll rá. Amúgy De figyelj, nehogy lenyeld a rágót. Hol mutat a kamerába? most kéne Gyorsan. figyelni. Alig, ha van, most nem jön senki. Ez nagyon új dolog. Yes. Yes. Oh goddamn, 700 meters hard. Yes, kiengedtem skatot. Tesó, mekkora lenne már, hogyha megfizet, ott bemegyünk. Amúgy nem lehet. Most hát amúgy lehetne, csak az a baj, hogy egyből aztán meghalna. Mert megy az áram. Ugye a autó, mondjuk, hogyha most hozzáér az áram a bicikli, vagy a bicikli hozzáér az áramhoz, akkor nem megy át az egész biciklin? És hogy érte följön az emberbe, bár amúgy nincs sok, vagy van esély túlélni, mert megrázod magad. Ja, hogy ilyen láthatatlan árammező van ott. Ez a fehér az? Nem érünk a fehérhez. Nem? Hogy akarsz? Ott! Tudod, van ott egy bejárat. Ja, hogy ott, fú te! Inkább fú te! Fú te inkább! Fú te inkább! Na, skacok! Már van egy sztorim, amit TikTokon láttam, és ezt nektek is elmondom. Csávó a WC-nél, de amúgy már mindegy. A csávó ült a WC-n, engedte ki a dolgait. És ugye 30 percen áll ült, telefonozik, és ugye már kijött mindene. És egyszer, miután... Ne, inkább nem, mert ez már túlságos. Jó van, Ez nem való YouTube-ra. szerintem. Jó, akkor nem mondom, pedig amúgy izgi lenne. És amúgy vannak ott. Izgalmas! Szerintem vicces. Ellopták anyám autóját, vagy mi? Amúgy ott van egy bányató. Szerintem horgász. Nem tudom amúgy, de van az víz. Látod? Igen, horgász. Ja, jó van. Na, eddig ér. És le fogunk fordulni, és megnézzük a kis csatornát.
Hát, jó, az elsőt most látjuk. És ott van a víz. Már nem látszik, de azért. Ja, nem értem mennyi van ennyi fa, de oké. Vencét közvetítem, meg az utat. Ja, jó van, akkor majd én így. Majd itt megállunk. És talán amúgy befordulunk majd arra. 5%-on vagyok, skacok. 5. Tesó, 80 valamennyi. Jó van, te nem zél Én használtad. töltöttem a telefonon. Nem úgy. Hát te nemrég keltél. Tényleg. Skacok? Ez... Tesó, szó szerint szívrohamot kaptam. Skacok, amúgy mindjárt leállítjuk a videót. Nálad. Ah, persze, nálad nem. Csak nálam, gyere. Nem jön senki. Gyere, ska. Úgysem lopják el. Itt vagyunk pár méterre. És itt van, skacok, jaj. Nem jár erre autó. Itt van. Tesó, nagyon Ott van a vízipók. Ami nagyon hosszú. Tesó, megfoghatjuk azt. Megfogunk. Itt is van. Kiállunk közepére, aztán Azt a hát itt amúgy nézd. Gyere. Itt amúgy nem nagyon lehet látni semmit. Béka. Kuak. Hallod? Azt előbújna egy dino. Persze, fiam. Tesó, a T-rex elbújt. Skacok, merre menjünk? Vagy még elolvassuk a táblát? Azért a biztonság kedvéért. Olyan tábla, velem tilos. Szerinted? Látom a kézjelet. Minden megnézzük azért. Megállni, innen tovább nem menni. Megnézzük, jó? Magánterület. Mi? Megállni, innen tovább nem menni. Megmondtam, de te nem hitted el. Elhittem. Tényleg semmire nem. 8-2 van, skacok. Na mindegy, mi azért, hogy szabályszegünk, szóval megyünk. Magánterület. Hülye, nem mennék el. Hát ez nem úgy néz ki, mint Noé bárkája? Nem az, hanem hogy így, itt ki van vajva, és... Azt hittem már fákra gondoltál. Persze, a Noé bárkája. Amúgy. Hasonlít. Tesó, ezt elnevezhetjük a mini Titanicnak. Persze, fiam. Titanic. Meg azt megnéz... Azt nem van? Az is azt fel. Nem, ott a másik. Tilos az átjárás. Most itt jön neki valami... Magánterület, horgászat, csak érvényes engedéllyel. Fürödni tilos. Aha. Most kacok, amúgy van egy ilyen tény, ami nemrég írtam meg, hogy amúgy a katonák, azok vagy, ugye van a kulacsuk, vagy nem hoznak velük vizet, nem raknak vizet magának, vagy raknak, és teli rakják. Hogyha marad még a fele van meg, akkor skacok, akkor löcsög, és nem lehet jól elbújni, és hallani Igen, lehet. Azt mondd már azt, hogy az nem úgy néz ki, mint egy tenger alatt járó. Az ott, Aha. de amúgy. Vagy egy hajó. Amúgy ez jól néz ki ez a Vagy fejhős. ezt hiszem a Drum Gun. Tudod, Amúgy. Tudod, csak az alsó része. Most kacok?
most nem is mondtam. De boldog születésnapot magamnak, mondták is nagyon sokan. Ma van a szülinapom. Köszönöm, hogy amúgy ennyien néztetek engem. És még lesz tartalom, szóval. Nagyon sokat néztek. Nagyon, hát figyelj. Nézzek azért. Egyik videón bemutatkozás videón 378 faktiként is. Komolyan mondom. És csak igen, naturáltam videót. Azt itt jönne valaki. Kozsá. Tesó, jönne itt egy raptor, egy T-rex, Persze, fiam. egy... Mi annak a neve? A vízi dinó. Tudjám én. Én vagyok a nagy Hippopotámú. dinoszaurusz. Én vagyok a nagy dinoszaurusz. Na, mindegy. Skacok, hol ugye ma nem bírt megtartani a kívánságos izémet, mert ugye bármit kérhetek Bencétől, de nem durva. Nem durva, csak Bence ugye nem alszik este, és azért alszik reggel, és hát Nem igaz, 4-kor elküldenek aludni. Mi? 4-kor elküldenek aludni. Én nem alszom. aludjál, hogy holnap reggel meg tudjuk csinálni a kívánságot. Meg délután is az, hogy kívánságunk. Ja, délután is meg tudjuk csinálni. Nem baj. Nem mindegy. És igen, már előre megmondom, hogy holnap remélem bírunk csinálni focis videót. Nem már! Jó, nem. Akkor nem, mi? És Kacu... Nem. Csak jön valaki. Megpróbálunk. Egy motorosod, ketten volt. Egy motoron ketten. Ketten voltak. Egy Amúgy motoroson ketten? 2 hullandos kamion is megy. Itt van az egyik. És ez a Itt van a másik. boci, tehén, Ja, és köszönöm, nem tudom hova viszik, de jó utat a bociknak. Ugye, boci, marhahús, McDonald's. Bro! Amúgy nem. Hát de, amúgy. Sajtburger. Igen. Kivéve a filetófist, azt nem marhahúsból csinálják, hanem halból, mert fish. Igen. Filetófis. Most kacok! Holnap kívánságok jönnek, ezt nem bírjuk le videózni. Ugye, csak az egyiket. Pedig meg lett ígérve. Erre a hétre Jó, is. de ez most kívánság csak. De Most miért csak- ezen a héten van a szülinapod? Egy hét lenne, ami szabad. Nyugi már! Egész nap otthon vagy. Ez nem igaz. És egész nap játszasz, szóval Ez mit nem akarsz? igaz. Véletlenül se vagyok Fortnite-ban 250 leveles. Én meg mindjárt meg leszek 100. És mindjárt elérjük a Diamondot. Ha még elérjük, lettem. Ez csak azért, mert kimegyünk holnap. Hát muszáj. Nem! Szülinapon kívánság. Osztok! Mi van, randitok van? Mennyien menne? Nézd már, kamion. Hát pedig elvett 4. 5. Amúgy. Amikor Ennyi erőben értünk el. 6. Akkor 6. Mindegy. De amit most látunk. Ha holnap nem bírom videózni, akkor nem lesz videó, de mindegy. Bro. Mi kapsz pluszba egy napot? Ennyi. Hétfő akkor. Jó? Nem. Jövő hét csütörtök. Jó. Ja De? nem, a szerda. Szülinapotkor. Igen. Jó deal. Nem. Ez így. Alapból nem mennénk ki a szülinapomkor. De akkor meg te kívánságaidat csináljuk meg, jó? Ha van. Ha nincs, akkor azt játszunk, amit csak bírunk. Ha nem játszottunk sokat együtt. Ez a szerdán nem megyünk ki, Na, legalább egyenlőek vagyunk. Pénteken viszont kimegyünk. De nem. Ma? Mert szerdán alapból nem mennénk ki.
Szülinapod? Igen. Na, hát jó És van. akkor nem mennénk ki Jó, de alapból. akkor deal akkor is. És lehet akkor egy kívánságom. Mi, még egyszer? Hogy Lehet szerdán egy kívánságom. nem csak egy. Tudom. De már tudom az egyik kívánságomat. Hogy? Csütörtökön nem megyünk ki. De mi pénteken megyünk, és neked csütörtökön lesz a szülinapod? Vagy szerdán lesz a szülinapod? Igen. És az lesz a egyik De kívánságom. holnap Szerdán- megyünk ki. Tudom. Jövő hét csütörtökön. Nem. Most mi van? Na, Holnap kimegyünk. ma csütörtök van. Igen. Már nincs szülinapod? Tudom. Igen? Jövő hét szerdán lesz a szülinapom. Igen. És szerdán az lesz a kívánságom, Igen. hogy jövő hét csütörtökön sem Nem menjünk ki. Jó, alapból nem mentünk volna ki. Mert Nem tudom, hát ez a kívánságom. alapból sem mentünk volna ki. Jövő hét csütörtökön. Mert mi van akkor? Most mondtam, hogy megyünk? Nem az. Ja, mert jövő héten egész héten megyünk már. Jó, Igen! jó, értem, oké, deal. Várjál, meg kell mutassuk azért. Deal. És ez videóra van véve. Jó van, szóval oké. Szóval Már amúgy alapból mentünk volna, majd hogyha csütörtökön van a szülinapod, akkor tartja meg, akkor alapból sem mentünk volna ki. Miért pont csütörtökön tartanak meg a szülinapot? Szerdán. Szerintem mentem. alapból nem megyünk ki, mert akkor szülinapom. Igen, és egy nagy kívánság. És az a kívánság, hogy csütörtökön sem menjünk ki. Jó. Oké. És videóra van véve, hogy... Jó, oké. Akkor 2 napot nem megyünk. Igen, jövő hét. Ezt azt nagyon kiokoskodtam. De várjál. Honnan mennénk? De akkor én meg kívánhatok. Nem! Szombaton is megyünk. De nem! Nem, csak ezen az egyen. Megígértem. De hát, hogyha neked 2 napon nem megyünk ki, akkor most már menjünk már 2 napon. 2 napon ki. És akkor érted, deal? Ne! Ez, Nekem az... ez nagyon jó deal. Nekem Hogy az 2 napot megyünk, és cserébe te kapsz 2 nap szabadságot, úgy mondsz, hogy nem megyünk ki. És amúgy azon a héten mennénk. Jó, de akkor hozod Alexet is. Hova? Persze, hozom. Jó, oké. Akkor szombaton, meg pénteken is. Mire vállalkoztam. De videóra van vágva, szóval nem szabad van, elnekezni. Na, és kacók, én amúgy elbúcsúzok tőletek. Nekem Nagyon a- jó, a szerintem jó 34 van. perces a videó. Nekem 38. Na, és Még kacók, előbb is kezdtek 2 igen, mert te néha leállítotod, meg én is. Na, és kacók, amúgy ennyit szerettem volna. Még nyugi, még lesz több ilyen videó, hogy bemutatjuk Bugyi nagy részét. téged. Igen. Amúgy köszönöm, nem mindegy. Már amúgy bejártunk pár részét, úgymond a videó, most így. Na de skacok, mindegy, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, ha nem egy diszlájkot. Szója, És iratkozzatok fel rám. Ja, nálam sem Na csináljátok. csumi! Várjál, és kommenteljetek, hogy az algoritmus feldobja több embernek is. Igen. Na skacok, ennyit akartam. Szeretnétek még több ilyen videót, akkor iratkozzatok fel. Na csumi! Sziasztok!